안녕하세요, 아줌마. Ja, sziasztok, tetszik a mentés, itt van velem Becca, és jumpscare reaction videósön van. Szép volt a pofia. Szegény mókus. Jaj, ez a mókusos Viktor. Milyen nagy mókus? Szegény mókus. Hozzá csak kiperülsz. Baszki, szegény mókus. Valami történt fel a mókusnak, és meg fogtam adni a kamerának, és tovább adni, és akkor most kezdte hang lesz, figyeljetek. Ting! Ting! Baszki, most a mókus egyébe áll. Outlet. Ijesztő! Ez egy kígyó. Ja, ezt láttam már, neki fog ugrani. Jó hangja lesz. Milyen hosszú kígyó? Én fogok hátra, és lábam lesz a biztonság. Na. Kapcsoljuk a biztonsági jövőket, vagy... Várja, hogy is kezdődik, amikor... Hey, I just make him! Down to the river, there was a girl standing high. Her eyes were hiding no desire. A deep blue sky embracing her. All the time playing fire. Her world became so much brighter, so much brighter now, so much brighter now. Annyira rögtetek, hogy lagol miattatok a te házat. Anya! Mondjad! Happy Pride Mit mondod? Elmondta Piminek. Sziasztok, nézd! Pont lett! Kicsöggelte! Nyomom a harmadik szemét! Hozd ide a harmadik szemedet! Fölragasztok a Mit csináltok? Megváltozott a világ körülöttem. Sok serdülő nehezen viseli el a kamaszkori változásokat. Karja, lába megnyúlik, kisé esetlenül mozog. A fiúk hangja mutál, a hangszalagok megvastagodnak. Kezdetben rekettes a hangjuk. A lányok néha szégyellik nőiessé válásukat. A hormontermelés mennyisége még ingadozik, az egyensúly a serdülőkor végére alakul csak ki. Az eleben izgő mozgókölyök kor után lusta kamasszá változik. Ezt megértem. A nemi érés következtében, a nemi érés következtében jól látható különbségek alakulnak ki a fiúk és a lányok között. Mivel a lányoknál valamivel korábban kezdődik a serdülés. A lányok érdeklődése inkább az idősebb fiúk felé irányul. Milyen jó, hogy ő olvassa. Ugye? A helyes életforma a tudatos. Mit csinálsz? Igen, egyébként Enci jól olvas. Azt vettem észre, de most erre most már figyeltek. Jó, szóval most utazásiba vagyunk, úgyhogy majd jelentkezünk a Margit-szigeten szerintem. 32-esek szerint. Hogyha minden jól megy. Gucci bácsi, köszi, viszci látszira? Ott egy. Ezt muszáj felvennem. Akkor mégsem veszem fel, csak egy piciki. Na jó, egy. Na, bye.
hogyha megkérnéd arra, hogy ő is jöjjön napközibe, akkor eljönne? Nem. Hát egy ilyen személyiség. Helyes, meg minden, de belül egy ördög. Belül egy ördög. Igen, ilyen kőszíve van. Csak akkor legyünk meg, amikor Encik oda megy hozzá, és megölelgeti. És egy tomcsolykópat. Imádkodtam ezek tomcsolykópakat, hogy szeretlek, meg anyád. Nem, azt mondtam, hogy jó, de... Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Az én babám, falu legszebb lánya, hogy ne volna, hisz én... I'm sad. Elhagyott.